2015. novemberében született testületi határozat arról, hogy a Ceglédi Mindennapi Kenyerünk Szociális Szövetkezetet az önkormányzat részvételével megalakítják. Ebben szerepe Horváth Gábornak nem volt, mondja Ecseri Ferenc. Volt egyébként egy hozzászóló javaslatként az, hogy a közétkeztetésbe is termeljünk, de ehhez semmiféle forrás nem járult, tehát igazándiból egy nagyon kedves jó ötlet volt, amit már abban az adott pillanatban mondtunk, hogy nem olyan egyszerű ez. A második fontos tény, a Ceglédi Mindennapi Kenyerünk Szociális Szövetkezet soha az életben nem kapott 13 millió forintnyi támogatást. Egyébként nem állunk rosszul, összesen talán a 4 millió, meg azok a 7, az egy bő 6 millió környékén már kaptunk összesen forrásokat, de ezt 4 év alatt, és különböző pályázati forrásokból, mint szociális programokra. Arra vonatkozó információk, hogy működik-e vagy sem a szövetkezet, és mi a bejegyzett helye, a cég információs portálon megtalálhatók. Cegléd Ugyer 073/4 a 20-as dűlőben. Ez a székhely az alapítás óta. Sosem volt nyásapáti bejegyzésű, és nem is lehetett volna, hiszen az önkormányzat a szövetkezet egyik tagja. A volt Hargita vendéglő és a körülötte lévő telep a projekt elindításához kellett. A szövetkezet a szükséges eszközök működtetésére van kötelezve, mondta Ecseri Ferenc. Mi egy háromoldalú szerződéssel megkaptuk ezt a projektet, ami azt jelenti, hogy a hozzávaló nyertes eszközöket, úgy mint bújtató, úgy mint keltető, mindenféle más eszközök, ezeket megkaptuk, és így működtetnünk szükséges a nyeréstől 5 éven keresztül, ami még most is folyik. Ehhez egyéb forrást nem kapunk az önkormányzattól sem, és ez így is van jól egyébként, extra forrásokat ne tegyünk. Tehát ez egy önfenntartó program, ami azt jelenti, hogy nekem a villanyszámlát, a tápot és minden mást, amit kapnak a jószágok, azt ki kell gazdálkodnom úgy, hogy azt az értéket, amit egyébként teremtünk, azt nem adhatom el, hiszen ez egy szociális program. Ecseri Ferenc azt is elmondta, ő 2017-től vezeti a szövetkezetet. Előtte az első év eredménye 165 ezer forint volt. Miután átvette, a következő évben több mint 1,6 millió. Tavaly pedig a 2,6 milliót is meghaladta az árbevétel. Fontos hangsúlyozni, hogy egyetlen fillért nem kapunk az ügyvezetésért, díjért, azért a munkáért, amit mi itt elvégzünk ügyvezetőként a társaimmal. Fontos még azt is megtenni, hogy az előző ügyvezető, miután lemondott, azóta egyetlen egyszer sem jelent meg egy szövetkezeti ülésen sem. És a végezetül, amit nagyon fontos hangsúlyoznom, minden egyes testületi beszámolónál jelen voltam, mint ahogy jelen volt az összes képviselő. A képviselőknek ebben az esetben van lehetősége kérdést feltenni, ha nem értenek valamit. A legutóbbi volt az egyetlen eset, amikor nem egyöntetűen, hanem három tartózkodással fogadta el a testület a mérleg beszámolót. Ecseri Ferenc úgy fogalmazott, bármikor, bármilyen kérdése van Horváth Gábornak, akkor áll akár egy televíziós vita elé is. Információink szerint egyébként nem 5, hanem 4 millió forint volt a bérleti díj összesen, de ennek csak egy töredéke a volt Hargita vendéglőre vonatkozó összeg. Mindezt és a program elindítását pedig pályázati forrásból fedezte az önkormányzat, nem a város pénzéből.